Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és a mai videóban ugye a nyúlfajták bemutatásáról lesz szó, és abban maradtunk, hogy a mostani nyúlfajta az a burgundi vörös nyúl lesz. Hát szeretettel köszöntök mindenkit a csatornámon, örülök, hogy itt vagy, és hogyha még új vagy a csatornámon, tudnod kell rólam, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket. Hogy mi a köztük a különbség a tartás és a tenyésztés között, érdemes megnézni a videóimat, hiszen rengeteg hasznos információt találsz benne, és bízok benne, hogy te is kedvet kapsz majd a tartáshoz. Ugye mit kell tudni a burgundi vörös nyúlról? És ez egy teljesen rendhagyó új videó, mivel hogy sajnos elérkeztünk oda, hogy sajnos a tenyészetemben jelenleg nincs burgundi vörös nyúl. És azért nincs, mert gazdasági szempontokból győzött a pannonfehér. Éppen ezért tavaly levágtam az utolsó példányt, de tervezem továbbra is, hogy tartani fogom, úgyhogy már le van beszélve, honnan szeretnék hozni új állományt, nagyon szép helyről, és pontosan nagyon jó helyről, nagyon jó minőséget. Nektek is ezt tudom tanácsolni, hogyha ezt a fajta nyulat szeretnétek tartani, hát vigyázzatok, nem csak az a lényeg, hogy vörös legyen, hanem tényleg ami a videóban majd fogtok látni jellegzetességeket, vagy információkat, azokat azért nézzétek meg, ellenőrizzétek le, hogy mi a helyzet, tehát hasonló-e ahhoz, amit én elmondok róla. Ugye Burgundiából származik ez a fajta nyúl, ott lett kitenyésztve, a múlt század derekán nagy népszerűségnek örvendett. Én nem ezt a részt szeretném róla elmondani, hanem inkább, mert ezt ugye el tudjátok ti is olvasni, hanem azt a részt, amit én tapasztaltam, hiszen bocsánat, nagyon sokáig tartottam. Tehát én 2015-ben találkoztam a burgundi vörössel, 14 vagy 15-ben, most pontosan nem tudom nektek megmondani, de addigi nyulaim közül, hiszen addig tartottam folyamatosan, ugye volt, ha emlékeztek rá, volt egy videó, amiben felsoroltam, német óriásom volt, oroszlánfejű nyulat tartottam, tenyésztettem, saját vérvonalat kifele, főleg a német óriáson volt a hangsúly, volt kaliforniai nyulam is, illetve hibrid nyulakkal is kísérletezgettem, és csak úgy merő véletlenségből jött egy ilyen csere, hogy német óriás bakért, ha jól emlékszek, vagy nőstényért cserébe kaptam egy új-zélandi vörös nyulat, és ahhoz pedig kaptam, pontosabban vettem 2 burgundi vörös anyát, mivel a új-zélandi vörösit Kárpátalján nem nagyon volt akkor még elterjedve, most se nagyon, inkább Erdélyből lehet behozni szép példányokat. És lényeg az, hogy én elkezdtem a kettőnek a vérvonalát vinni tovább, tehát a anyai ágon burgundi vörösek voltak, apai ágon pedig új-zélandi vörösek. És hát amit el tudok mondani, ahogy ez a nyúl bekerült a nyulászatomba, én mondhatom azt, hogy szinte ez egy álomnyúl lett. Miért? De menjünk tovább. Nézzétek meg, egy henger alakú törzse van, ez egy nagyon szép bakom, ezt annak idején Muzsajból vettem egy tenyésztő ismerősömtől, nagyon szép baknyúl, ugye hófehér a tappancsa így körbe, pigmentálta a körmei, erre figyeljetek, mikor vásároltok. Ha végighúzod a kezedet a hátán, akkor egy olyan érzés kell, hogy legyen, és ez a jellemzője a jó burgundi nyúlnak, és az új-zélandinak is, mint egy tömör hengerfalú vasat, vagy bármit simogatnál, annyira húsos, tehát egy nagyon húsos nyúl. Picik a fülek, hiszen Rex nyúl, 8 és 12 centi között, max 14 centiig, de inkább a 12-ig engedélyezett a fülmagassága, tehát nem nagy a füle. Kicsi a fej aránylag, tehát ez is jelzi, hogy inkább húsnyúl, nem pedig ilyen német óriás fajta. És ami fontos, hogy aránylag vékony a bőre, és elég jó a hús termelése, nagyon szépen hozza a hús hozamot. Ami viszont furcsa, például összehasonlítom a pannonnal,
A pannon fehér nyúl ugye 3 hónapos korra eléri a vágósúlyt. Hát a burgundi vörös viszont 3 hónapos korba, hát még a lyukas fogadat se nagyon töltené be, alig van rajta egy kis hús, tehát max. Egy ilyen 1,5-2 kilóig szokott megnőni, és nagyon-nagyon lassú ütemben nől, például a többi németóriáshoz, vagy pedig akár a pannonfehérhez képest. Ez valamilyen szinten hátrány. Viszont, ami csodálatos előny is megtapasztaltam, hogy egy az egybe, ugye mikor kibújik a fészekből, olyan picike 1 hónapos korba, mint 2 hetesen, ahogy szokott lenne a pannonfehér. 6 hetes korba még mindig olyan, mint a pannon, ilyen 3-4 hetesen. Megpróbáltam azt, mikor már volt mind a 2 nyulam, kíváncsi voltam, hogyha elkezdem ugyanazon a kaján, akkor lesz mi a különbség, illetve hogy nem ugyanazon a kaján tartani őket, tehát végeztem egy ilyen tesztet, és érdekesség az volt, hogy mikor ugyanolyan kaján tartottam, tehát jó minőségű tápot kaptak, és a többi, a burgundi vörös semmivel nem nőtt gyorsabb ütemben, mint amikor szinte hulladékkal étettem. Tehát neki mindegy, tehát ez egy nagyon fontos előny ennek a nyúlnak, hogy neki szinte teljesen mindegy, hogy mit adsz. Persze ezt értsétek jól, azért kell neki is a jó kaja, de akár milyen kaját adsz neki, 5, legkésőbb 6 hónapos korba utoléri a pannonfeheret, és vágási súlya vagy minimum ugyanolyan lesz 6 hónapos korra. Tehát gyönyörűen felszedi magát, füvön, adtam nekik tengeri górét, hogyha úgy volt, télen nem volt esetleg annyi szénám, adtam nekik száraz kenyeret, és nagyon jó az emésztőrendszere is, tehát sokkal jobb az emésztőrendszere, mint például más nyulaknak. Nem voltak betegek, tehát szinte majdnem minden olyan betegséget ennél a nyúlnál elfelejtettem, ami alapvetőleg minden más nyúlnál esetleg előjött. Nézzétek 3 hónapos korba. 3 hónapos korba ez a nyúl, mint a pannonfehér 2 hónapos korba. Amúgy nagyon szépek, gyönyörűek, és ami nagyon tetszett még ennél a nyúlnál, hogy ez a jellegzetes vörös bunda, hát egyszerűen, szinte mikor bejöttek a vásárlók, megragadta a tekintetüket, hogy mi az rókát tartok. Tehát nagyon kevés ember tartott még 2015-ben itt az én környezetemben burgundi vörös nyulat, vagy új-zélandi vörös nyulat. Nézzétek, milyen szépek itt, ahol egymás mellé vannak ültetve, nyugodt nyuszik amúgy. Nagyon jó ellenálló a képességük mindenféle betegséggel szembe. Amit észrevettem viszont, hogy nagyon hajlamosak a férgesedésre. Ami azt jelenti, hogy ők ugyanúgy, sőt még egy kicsit jobban veszélyeztetve vannak a ilyen különböző férgekkel szemben, valahogy jobban szeretik őket ezek az élősködők. Éppen ezért volt olyan nyulam, hogy ilyen burgundi vörösbe, hogy az egyik állományba azt vettem észre, hogy rühesednek a nyulak. Hogy miért kezdett el rühesedni, szószorosan rühesedni, a rühesedés ez azt jelenti, hogy szőrkihullása volt, illetve nem nőttek a nyulak, látszott, hogy soványak, és a többi, és nagyon sokat olvasgattam utána, de úgy igazából érdekes, nem írt a szakirodalom erről, úgyhogy ez lehetséges, hogy genetikailag történt valamilyen módosulás, és amiatt kezdtek a nyulak rühesedni, nem tudom, de a lényeg, hogy kipróbáltam rajtuk, hogy már pici korba az Invermectin vagy Brovermectin injekciót, ami ugye arra szolgál, hogy ezeket a férgeket kiűzze a nyulakból, meg más állatokból is elpusztítsa, és nagyon-nagyon minimális mennyiséget kell ugye beadni nekik, de leoltottam az egész burgundi vörös állományomat, és gyönyörűen helyrejött. Tehát maga az a rühes nyul, ami szinte úgy nézett ki, mint egy szörnyela de frász, olyan szépen kezdett helyrejönni, hogy szinte az első oltás utáni második hétben úgy nézett ki, mint ezek. Semmi nem látszott rajta. Itt ezeket, ha megnézitek ezeket a kis nyulakat, ők is burgundi vörösek, de látszik a szőrzetén, hogy nem fajta tiszta burgundi vörös, mivel bennük volt az új-zélandi vörös vér, hiszen, mint említettem, az első bakom
az új-zélandi vörös egy fajta tiszta nyertes nyúl volt, és ezt a génvonalat, ezt a gént én végigvittem, mert mindig úgy válogattam az anyákból, hogy legyen benne ugyanez a vérvonal is, és azokat meghagytam, és mindig vérfrissítést, mikor hoztam, akkor burgundi vörös bakot hoztam vérfrissítésnek, de az anyák azok mindig a saját állományomból kerültek ki. Tehát nagyon fontos előnye, látjátok, így néz ki 6 hetesen, tehát írtózatosan picike, tehát tényleg 3-4 hetesen a pannonfehér, de nagyon cukik. Tehát ami előnye, hogy bármint felnevelhető, nagyon szép esztétikus nyúl, tiszta nyúl, nagyon jó a húshozama, tehát legkorábban ilyen, hát írják, hogy 3 hónaposon is, de én nem tudom, én nem láttam olyan burgundit, amit 3 hónaposan érdemes lett volna levágni, hiszen nagyon sovány volt és kicsike. Én azt mondom inkább, hogy a 4-5 hónapos korban ideális, de legjobban inkább a 6 hónapos korban ideális levágni. Nem pároztatható olyan könnyedén és olyan egyszerűen, mint a pannonfehér. Legkorábban 7-8 hónapos korba ajánlott bakhoz rakni, tehát ez megint csak valamilyen szinten hátrányt jelent, ugye sok idő még ivaréretté válik, és amit még észrevettem is hátrány volt, hogyha nagy mennyiségbe fogod tenyészteni és húsra, akkor viszont készülj fel rá, hogy hát maga a nyúzási folyamat, ugye a bőr eltávolítás, az viszont nem lesz egy egyszerű dolog. Vannak, nem tudom miért, nem tudom, hogy csak nálam volt-e ilyen, utána fogok majd más tartóktól is érdeklődni, vagy tenyésztőktől, de bizony voltak olyan bakok, amik 6 hónapos korban, főleg 1 éves korra pedig szinte milliméterről milliméterre kellett lefejteni róluk a bőrt, miközben ugye egy más nyúlról egy az egybe körbevágás után lerántottad az egész bundát, hát ez itt ennél nem jött be. Nagyon sokat szenvedtem vele, ezért is mondta a feleségem, hogy biztos szeretnék még egyszer burgundi vörös nyulat. Igen, szeretnék, mert nagyon esztétikus, nagyon szép nyúl, nagyon jó húshozama van, és nem minden nyulamnál volt ez a nehézség. Nem tudom, mi okozta, hogy nálam volt-e valami genetikai probléma, hogy alapvetőleg minden nyulászatban ilyenek ezek a burgundi vörösök, de a lényeg, hogy oda fogok erre majd figyelni. Tehát ez egy hátrány, mindenféleképpen ez egy hátrány. Így néznek ki 3,5 hónapos korban, ugye ilyenkor már szinte mindent megesznek. Elég, hát 4 hónapig, 4,5 hónapig egybe lehet őket tartani, de utána úgy szintén előjön ugye a nyulaknál szokásos hierarchikus elrendezés, tehát a hierarchikus elrendezés az azt jelenti, hogy a nyulak társadalmába is úgy kell elképzelni a nyulak társadalmát, mint egy királyi rendet. Tehát mindig van egy baknyúl, aki uralkodik. Aztán jön a többi bak, 1 vagy 2 bak, akik hercegek, egy vagy 2 bak, akik bárók ebben a rendszerben, mondjuk van 10 nyúl a ketrezbe, és vannak lovagok, és mindig van egy darab szolga a 10-ből, vagy a 6-ból, vagy az 5-ből, és azt a szolgát, ami érdekes, minden nyúl veri. Minden nyúl uralkodik rajta. És előbb-utóbb azt érik el, hogy az a szolga el szokott pusztulni. És ha az elpusztul, akkor automatikusan ugye a hozzá legközelebb álló lesz a szolga, aki addig mondjuk lovakként funkcionált ebbe a 10 fős társaságba. Tehát nagyon érdekes az összeedés, és tehát ezért nem jó őket egybe tartani, sőt, még 2 bakot se nagyon jó együtt tartani, mert nagyon-nagyon sokat verekednek. Látjátok, itt is jól látszik, hogy azért nem jellegzetesen olyan világos színű a szőrük, mint a hagyományos burgundi vörösé, hanem ott az új-zélandi vörösnek a beütései. Itt látszik a szemét is, ha megnézitek, nagyon szép ilyen sötét színű szemük van, és ugye itt is látszik, ők ilyen 2 hónaposak jelenleg ennél a fotónál, durván 2 hónaposak lehettek. Hát alomba is átlagosan 5 és 8 közötti fióka született meg, úgyhogy aránylag az se volt rossz, tehát elfogadható volt, és felnevelte mindig az anyjuk, tehát nagyon jó nevelő volt. Itt is látszik, hogy kicsit vörösebbek, mint az átlag. És ugye így néznek ki már ilyen 6-7 hónapos korban,
és így néz ki egy 2 éves bak. Hát nem tudok mit mondani, szemedgyönyörködtető, és itt még a régi ketreceimet látjátok, ezek mind a saját képeim, az utolsó 2-t kivéve. Igyekeztem azokból válogatni, amelyek az elmúlt években tartott nyulaim le voltak fotózva, hogy is néznek ki. Hát ez nem pont egy előnyös fotó, de ez egy nagyon szép 7-8 hónapos baknyó vagy nőstény volt, már nem emlékszek, de bak volt, igen, mert náluk is ugyanaz, és ez már nem az én nyulam, ez internetről töltöttem le, és látjátok, így néz ki egy tökéletes tenyészbak, és itt szintén egy nagyon szép burgundi vörös fajta győztes tenyészbak. Tehát röviden és összefoglalva, mit lehet ezekről a nyulakról elmondani? Esztétikailag 10 pont, nagyon szépek, gazdasági szempontokból talán inkább egy 7 pontot adnék nekik, most a pannont veszem alapul, de minden más nyúlhoz képest aránylag nagyon jó a gazdasági mutatójuk, bármint fel lehet nevelni, hogyha nem sok nyúlba gondolkodsz, mondjuk 3 anyás gazdaságba, akkor mindenképpen ajánlom. Magyarországon általában könnyű beszerezni a vérvonalakat, Kárpátalján inkább Ukrajna felé kell orientálódni, mert itt nagyon sok a keverék, nem fajta tiszta burgundi és új-zélandi vörös, és hát még Erdélybe lehet kimenni, hogyha véget ér a háború, és ilyen új-zélandi vörös vérvonalakat behozni. Hát én javaslom, hogy érdemes tartani, használjátok ki, gyönyörködjetek benne, és sok sikert kívánok minden tartónak és tenyésztőnek. Sziasztok, kellemes napot kívánok nektek! Ha tetszett, amit hallottatok, iratkozz fel a csatornámra, és természetesen lájkold, magát a videómat, oszd meg ismerőseiddel, és ugye van tagsági lehetőség is, csatlakozz tagként a csatornámhoz, ezzel is támogatod a munkámat. Hát köszönöm szépen még egyszer a figyelmeteket, további szép napot kívánok, sziasztok!